Piros lámpai. Jó, minden oké. Oké, rajt. Kis por. 40. És bal 2. Nyúlik ki. Figyelj, már mindjárt indul. Oké. Na. 40, bal 2 nyúlik, kiengedett. Utána sima jobbtől 150. És jobban mész. 150 jobban mész, Gabikám. Igen. Utána bal 2-től, jobb 2 nyúlik, zizis, kiengedett. Figyelj, itt már nagyon zizis, jó? Jó. Bal 2-től. Jobb 2 nyúlik, ugye? 70. 70. Forogtak meg Jobb egy 2 kiengedett, 300, így van. A 300 végét balon mész, és igen. bukkanunk, sima jobb a táblánál, 50, fék lassító jobbról. Oké. A lassítót vegyük be. Még itt nyomom. Itt. Ez lesz az, ez lesz Ó, az. még mindig van ám be. Nem baj, jobb 32, jobb 32-es és 50. Jobb 32 és 50. Végét jobban mész, és figyelj, felkiáltójeles, bal 2 dobhat, és megközelebb vagy levágod, te döntöd el. Így volt a jobb. 20, jobb egy nyúlik, tő, kiengeded, és erős. Ez egy erős jobb egy és 40, és jobb egy tő, nyúlik. Jobb egy tő, nyúlik, és bal 2 kienged, végető nyúlik, végető nyúlik, és 80. 80, vége balon, sima jobb tő, 70. 70, bukkan 40, jobban mész, és fékezel, bal 2 tő, zizis, és 20 fék, jobb 3 nyúlik, zizis. Ezt tiszteld meg. 30, bal 111, elágba, elágig, bocs, bal 111, elágig. Ó, bazdmeg, meg elfész belette. Bal 111, elágig, 40. Megint hagyhatunk egy kicsit, mindegy. Sima jobb tő, kiengedett. Ja nem, várjál. Az a 70 föl, és sima jobb a... Sima jobb az 50-en fölfelé. 40 fék, és bukkanó, bal 22, nagyon zizis. Jelenleg itt mész föl, jobb 3-ba majd. Bal 22, nagyon zizis. Figyelj, figyelj, itt most tiszteld meg, ne kézisz. Bal 3, szedjük be, és jobb 2 kienged. Jobb 2 kienged, 40 felfelé. És sima bal. 50 a balon mész, és sima jobb végető. Igen. És bal 2 végető, bukkan 50 lefelé, bal 1 nyúlik tő, és 50-ben nagyon nagy fék, mert bal 5. Bal 5. Jobb egy tő, kiengeded. Jobb egy tő, kiengeded. Fékezel, jobb 3 erős szűk, jobban maradsz. Mert abból jön a bal 3 nyúlik, kiengeded. Ebből jön a bal 3 nyúlik, kiengeded. 50-ed lesz utána. 50, és fék, és sima bal, jobb 4 erős. Ezt a jobb 4-et vegyük be, mert nagyon erős. Jobb 4, ez az. Ez az. 50, sima bal tő. 70 lefelé, kívül mész. Sima jobb. Igen. És 40 a balon mész, és fékezel, mert jobb 2 tőből, bal 22 végető. Jobb 2 tőből, bal 22 végető, erős. 20, és fékezel. Fékezel, mert jobb 3 tő. Ez egy jobb 3 töves, Gabi. Jó, megtiszteljük. És sima bal tő, kis fék, jobb 2 zizis végető, jobb 2 tő zizis végető, 40 vége jobbon, bal 2 gyengez, zizis kiengeded, figyelj megint egy bal 2-es, és itt most lekézisz. Ez az, Gabi, ez az. Ez lesz az, nem baj, ez volt az. Kicsit tolja. 40. Bal 2 nyúlik, kienged, eddig jó, Gabi. Aha. Sima jobb tő, 150. Érzek minden fasza. 150. Jobban, eddig jó, Gabi, nagyon jó. Jó jönnek az infók. Minden tökéletes. Bal 2 tőből, jobb 2 nyúlik, kiengedett zizis. Figyelj, itt nagyon zizis, itt már forogtak meg páran. Itt forogtak meg páran, és 70-et, és zúrt, ez az. 70. Jobb egy tő, kiengedett 300, és a végét balon mész. A végén balon mész, és bukkan sima jobb a táblánál. Igen. 50, fékezel lassító jobbról. Lassító jobbról. Ez lesz az, ez már alakul. Jobb 32, 50, vége jobbon. 50, vége jobbon. Figyelj, bal 2 dob, tudod? Igen. Bal 2 dob, és 20. Ez szép volt, bal 2, 20. Jobb 2 nyúlik, kiengedett, 40, erős.
Ez egy kicsit erős. 40 jobb ettő nyúlik, és bal kettő végető nyúlik. 80 vége balon, bal kettő végető nyúlik. 80 vége balon, sima jobb tő. 70 bukkanunk. 40 és a jobbon mész, és fékezel. 6005-nél elfogyott a nő. Bal kettő tőzizés, figyelj, bal kettő tőzizés, 20 fék, jobb 3, nagyon tisztelt, meg nyúlik, és zizis. 30. Bal 111 az Még elágig. egyet megyünk, ugye? Igen, már többet nem megyünk, igen, még egyet megyünk föl. Bal 11, menjél le mellettük. 40. Sima jobbtől kiengeded, ez volt a 100 középen. Bukkansz. 70 igen. balon. 70 balon. Sima jobb az 50-en fölfelé. 40 felfelé és fékezel, mert bukkan bal 22, nagyon zizis, elág és jobb 3. Még mész el jobbra. Ezt tiszteld meg, Gabi, ezt a jobb 3-ast. Igen, jobb 2 kiengeded. Ez lesz az. Csak kicsit kimentünk. De a jobb 2-t jól bevetted. 40 igen. fölfelé. Sima bal. 50 a balon. Sima jobb végető. És kisfél bal 2 végető csak. És bukkan 50 lefele. Csak a végető. És bukkan 50 lefelé. Bal egy nyúliktől kiengeded. 50-ben nagyon nagy fék, mert bal 5. Bal 5-öt vegyük be. Jobb egytől kiengeded és fékezel, mert jön a jobb 3 erős szűk és jobban maradsz. Jobb 3 erős szűk és jobban maradsz. Maradj jobban, Gabi, mert bal 3 nyúlik kiengeded, bal 3 nyúlik kiengeded és 50. 50 után fékezel, mert sima bal jobb 4 erős, ez nagyon erős ez a jobb 4-es, Gabi, tudod? Igen, megtiszteljük. Kettősből szépen. Úgy, szépen, így van. Szép volt, Gabi, 50, sima baltő, 70 lefelé, és kívül mész. Igen. 70 lefelé után sima jobb, 40 a balon. Igen. Fékezel jobb 2 tőből, bal 22 végető és erős. Ez egy jobb 2 tő, és bal 22 végető erős. Utána 20 és fék, és jobb 3 tő. Itt lesz egy jobb 3 tő. Itt lesz egy jobb 3 tő. Utána sima baltő és kisfék, mert jön a jobb 2 végető és zizis. Igen. Kisfék jobb 2 végető zizis, 40. Vége jobbon kisfék, bal 2 gyenge zizis kiengeded, és még egyszer bal 2 zizis, és ballon tartod, és 30, és ne kéziz, hanem jobb 3-as. Igen, nem baj. Ennyi. Megoldottad, Gabi. Egyesbe csináltam, bal de 2 kettes nyúlik, jobb lesz. kienged. Megoldottak. Bal 2 nyúlik, kienged. Sima jobb tő. Most már 150. kimegyünk? Most már ki fogunk menni. Jó. Jobban mész a 150-en. Ezt az utolsó bal 2 tőből jobb 2 nyúlikat még megint Igen, tiszteljük megoldjuk. meg. És 70-ed van. Itt. Igen. Jobb egy tő, kiengeded. 300 és a vége balon. 300 és a vége balon. Megint beérünk valakit. Bukkan, sima jobb a táblánál, 50, fék, lassító jobbról, most ezt nem fogjuk szerintem. Lassítót vegyük be, jó? Igen, inkább így. Jobb 32. Jobb 32. 50. Vége jobbon, és bal 2 dob, tudod, ahogy előbb igen. vetted, úgy vedd, és 20. Igen, 20 és jobb ettől nyúlik, kiengeded, és ez egy erős, és 45 van utána, ne nyomjad, szórja. Aj, bazd meg, ezért rólunk. Szúr. Elessünk, mert nem látom a Jobb pol, ettől bassza meg. nyúlik, jobb ettől nyúlik, Jó. és bal 2 végetől nyúlik, és 80. És sima jobb tő, elnézés, 70. 70 után bukkanunk, 40, jobban mész és fékezel, bal 2 tő, zizis, Gabi, és utána 20 fék, és jobb 3 nyúlik, nagyon zizis, tiszteld meg ezt a jobb 3-as, kérlek, köszönöm. 30, bal 111, elágig, ez az, Gabi, eddig jó. Bal 111, elágig, és 40-ed van. Húzzatok már le, gyerünk már, 111, 40 van, sima jobb tő, 100 a közepén mész, közepén menjél, középen, bukkan 70, 70-et balon mész, és sima jobb az 50-en, és 40 fék, igen. és bukkan bal 22, nagyon zizis elág, és abból jön a bal 3, igen. zizis. Figyelj, ez a bal 3 zizis, igen, tisztelben, mert ott nagyon zizis. Szúrt, ez az, 100 fölfelé, eddig jó, Gabi. 100 fölfelé, sima bal, a balon mész, fékezel, jobb 4 gyenge fölfelé, és bal 3 kiengeded. Jobb 4 gyenge fölfelé, és bal 3 kiengeded. 20 felfelé, bal 2, igen. 20 felfelé, és bal 2-től bukkan. És most figyelj, sima jobb a 100-on. Igen. Ez jön a tempó
Bosé, sima jobb a 100-on. 30, bukkan lefelé. Sima jobb a 100-ban vagyunk, Igen. ugye? 30 Még bukkan. az. Oké, 30 bukkan lefelé. Igen. Sima jobb, 50 lefelé. Igen, Ott a, most ott ott a vagyunk. sima balunk. Igen. Ott a 40, bukkan. Hol jön a Sima- lassító? Sima bal, bukkan, 50. Sima Ja, jobb, jobb, 30, a 40. jobb, 1-0-1 után erősen jobban maradsz, és fékezem el lassító jobbról. Nyomod, és itt a lassítód. Hú, bazdmeg sok lett. Nem, jó. 50, bukkan, 30, balon maradt, és jön a jobb 2-es, és 20, jobban maradt, mert abból a bal 2 gyenge kiengedett. Itt a csúszkán a Bal 2 hátulja. gyenge kiengedett, 40, szúr. Száraz, igen. 40, Figyelni sima kell. bal az 50-en 100. Ez az, koncentrálj Gabi, jó vagy, nagyon. 100, fék, lassító jobbról. Hopp. Sima bal elág. 150 a jobbon. Ott megy a szállt. Aha, sima bal, 150 a jobbon. Sima bal kiengedett. 80. 80 után bukkanunk, fékezünk, bal 2 nyúlik elág, Gabi. Bal 2 nyúlik elág, figyelj, itt lesz. Ott lesz a bringás, a kurva anyádok, bazd meg. Elnézést. Semmi 30, gond. sima jobb tő Majd nyúlik. kivágjuk. 40, sima bal tő, balon maradsz és fékezel, jobb 2 tő, nagyon is, figyelj. Az mellé lőtt a fék. Bal 2 tő nyúlik és kiengedett. Hoppá. Látod, hogy ilyenkor kidobja. Sima bal, nem baj, jó, hogy Nem nincs. kellett volna levágni, 40 ez szar fék, volt. jobban maradsz, bal 33 nyúlik, végető csak, a végető, Gabi. Jó. A végető. Igen. És nyomod. 30, felfelé, sima jobb kienged, kiméljük az autót, Oké. jobb egy kienged, 30, jobb egy tő, zizis erős, figyelj. Hú, bazdmeg. De jó, hogy nem látok. Nem látok, Jobban bazdmeg. maradsz, 40, sima bal tő, zizis. Sima bal Kurva tő, életben nem látom. jobb, bal 2 nyúlik, bukkan, balon maradsz, és jobb egy tő kiengeded, és 50 lefelé. Én Azt meg nem látok. 50 lefelé, Most vége mondjad balon, nagyon, fék, mert jobb csak- 2, bal 2, figyelj rám Gabi, Jó. koncentrálj, jobb 2, bal 2. Nem baj, csináld, bal 2, gyerünk, nyom. Végig porzik, Jobb úgyhogy egy tő, fék, bal 3. Bal 3. Jobb 1, 50 lefelé, és a balon mész. Menjél, nyugodtan. Nem látok. 50 lefelé, fék, és jobb 2 zizis. Jobb 2 zizis. Zizire rámegyünk a porba, azt Sima elindul. bal tő. Oda basszuk. Jobb egy Kurva tő élet. zizis. Igen? Bal egy tő zizis. Igen? Sima jobb kiengedett, nem levágod, jobb 2, zizis kiengedett, jobb 2, zizis kiengedett, és 20, jobb egy tő, 30, és fékezem, mert bal 3 erős, nyúlik kiengedett, szúr, itt most már nincs ott, finoman a bal 3-osa. Bal 3, igen, sima bal lefelé, 80 lefelé, vége balon, fékezel, jobb 3 gyenge és kiengeded, és 50, ez egy jobb 3 gyenge, Gabi, és kiengeded, és 50. Engedjük kifelé, igen, 50, sima bal, a sima bal után 40, a 40 végét, balon megyünk, utána jobb egy gyenge zizis, 40, kisfék, És mi jön? a híd, bal 2 Aztán. hídon belül, És ott a gálbaba. bal 2 hídon belül patka, 30, jobb 22 és cél, gyerünk, szúr. Gálbaba kiesett. Oké. Ó, Ombre. Nagyon mentünk.